Na hello, sziasztok! Bocsánat itt a párnapos kimaradásé, csak hát meló volt, meg ilyesmik, úgyhogy folytassuk. Igazából hirtelen nem tudom, hogy hol jártunk a questeket illetően, de amit kell beszélni meg majd itt a Gladwinnel, várni kell, hogy mikor fog majd jelentkezni. Na, akkor menjünk oda hozzája. Az Astronomy Towerhez, és akkor oda föl mászunk majd azon a kis létrán, ami le fog engedődni. Azt hiszem, de nem biztos, hogy ott kell menni, mindegy. Azt hittem, de nem. Azt a ládat csak kinyitjuk, mi van itt. Nézzük csak. Lumos. Az ablak, ahol egy távcső van. Lehet, hogy itt lesz az fönt. Rá tudok valamit kezdeményezni? Nem. Akkor menjünk még följebb. Ott van a pillangó. Na gyere! Vissza leviszlek. Ígyni. Meg is érkeztünk. Kérem a kis füzetecskét, lapocskát. Köszi. És legfelül is lesz majd ott az egyik távcsőnél egy ilyen kis olvasandó. Így, köszönöm szépen, Astronomy Telescope. No, amit akar. Amit akar. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for Kábelkét innen már kivesszük, nem fog kelleni. Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lord Gok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Hát jó. Hát tudok innen repülni? Milyen maszek lenne rögtön? Nem. Ez a legközelebbi. Még az elején hogy mondtam a játéknak, hogy nem fogok teleportálgatni meg mindent, de aztán mégis akkora geci nagy terület, hogy a streamnek a 80% azzal menne el, hogy sétálgatok. Ott van egy kis valami, úgyhogy ezt begyűjtjük. Be tudok jönni? Mert itt van egy csomó ládika. Valami nagyon jó cuccot adjál.
meglássuk milyen lesz. Ó, hát az a láda, az nem kint van. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented Végigjátszás. Who lived here, I wonder? Pókok. Could it be a Merlin trial? Csak nincsen hozzá. Cucli-muclim. Revelio. Na, szervusz, Lodgok. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. Ha esetleg megint elkezdene hűlni a kontroller, addig előkészítem az eszközt. Meg is van. Közelbe hoztam direkt. Mindig itt van mellettem, hogyha szaroznak, mert csak ebbe a játékba csinálja egyébként. An ancestor of Ranrock's, renowned metalworker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they Mind az 5 contain. névhez lesz majd For egy centuries, wizards Castle, have refused to share amit meg their kell nézni. magical knowledge with goblins. Rookwoodnál. Your kind will not even let us carry wands. Meglássuk. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ? Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Ugorj, ugorj, ez az. Vedd fel a toiglit.
Toigli is good. Fire Toigli is better. Na. Always looking at us. No. Enter the Goblin Mine. Ó, faszom, hát láthatatlanságossággal kell itt bejönni, amikor már nem néz a szem. Ezzel le? Igen. Gyere! Nyissuk ki. Meg is van. Szevasz, bástya. The Mind's Eye. Rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Hát lesz itt móka, úgy érzem. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's... Dolgozzál. Ígyni. Nagyon jó. Akkor irány lefele. Hát gondolom, hogy lefele kell menni a bányába. A föld színéről, nem lefele. Így van-e? Revelio. Jó, az megy tovább. Arra. Zupa! Köszönöm. Meg ezt is. Jó, leszarjuk ezt a ládát. Vagy zsákot. Next stop. Azzad ide nekem. Nagyon jó. Átugrási. Ó. Oh. Na még egyszer. Yes. Na gyere. Ha-ho! Bástya, ébredjél már! Itt nem játszadozunk ilyenekkel, hogy nem jössz. Na. Aha, Loyalist Warrior. Na, itt mi lesz majd a feladat? Téged bevarázsollak, és BUM! Blow up a red bullet that wants an enemy. Szemecske, jó. Erre föl nem tudunk kérni. Majd a szemecske lesz a győztes, csak... De nem látsz engem. Revelio. Incendio. Igen. Revelio. Mindegy, ez megvan. Majd megyünk tovább. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any The plans. schematic. There must be more notes around here. What could they be building? Incendio. Confringo. Revelio. Kiásított ekkorát? Azok ott fent? Bazd meg. Akkor fölnézünk az emeletre. Ha ott vannak a piroskák, akkor velük csatázunk egy kört. Hű! Dur! Így. Search. Collect. Search. Jó. Láda. I will get to the bottom of what they've been building down here.
Itt vannak a pihenőhelységek. Jó. Ide jöttünk. Ott fölmentünk. Megyünk erre tovább. No. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't Slam a leaping loyalty on the ground. Puff, nem ezt akartam, hanem... Na. Bum! Dobd rá ezt is. Úgy van, bástya. Hát már... Ne gyere ilyen közel hozzám, kicsi goblinkám. Hű! Na gyere! Erre gondoltam én is. Majd mindjárt. Csak szétnézzünk először, bástya. Van-e valami huncutság itt? Például ez. Jó. Ezt innen lehúzzuk. Köszi. Csak még mielőtt tovább mennénk, ide följövünk. A ládáért. Így. Egy kis shortcut, ami nem shortcut, hanem a titkos fal. Volt itt a rejtekhely, ami nem is titkos, mert belenéztem a kékkel és rögtön kiszúrja a szemet, hogy erre, gyere! Hülye, erre! Oké. Akkor most vissza kéne menni. És folytathatnánk az utunkat. Arra. Még hozzá. Nem erre? Nem erre? Hanem erre? Mert ez nyílt ki? Ahogy tetszik mondani. Jön velem a bástya? Már azért mondom. Amit akar. Launch a transformed enemy with depulso. Na, akkor igen. Blow a loyal sentinel with bombard the wild ape charge. Jó. Na nézzünk egy olyat, hogy flüff, és... Oké. És blow up a loyalist sentinel with a bombarda. Hű!
Na jó, nem tudom eltalálni, úgyhogy robbantsuk széjjel. Tesó! Nem látok tőled, az a baj. Így. Van még, ahonnan ez jött. Plüff, robbanunk, és bum! Fuss és pöcc! Jó, Revelio. Az majd a kapu lesz, ahova láthatatlanul kell jönni. Akio. Nem, először valamit lángoltatni kéne. De mit tett? Vagy az már... Nem, az nem működik, az még ott. Hát akkor csinálunk egy láthatatlanságos dolgot. Így. Revelio. Na mi van itt? Akkor ezt lángoltatjuk be. Így, és akkor majd a túloldalra visszamegyünk az ajtón kívül, és akkor húzzuk le a kart. Nagyon jó. Gyere ide, haver! És akkor lejön itt a lift. Le bizony? Nem kell itt körbe másznunk. Hanem csak ide lift. És zsamó fölfele. Jó van. Haver, ne pánikoljál, nekem ne kapjál egy pánikrohamot. Itt menekülünk kifele. De előtte ezt feltörjük. Most már ugye, hogy már a homórának már megvan az összese. Mind a 3 szintje. Így már nem hagyunk itt ilyen nagy húsos ládákat. Hát ezt igazából itt is hagyhattuk volna. We're almost out of here, Army. Look, the lift. A welcome sight indeed. Azt hittem ez valami... azt először meghaverkodjuk. Így. Flu Flames location discovered. Igen, amit akar. It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. No. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her.
She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Mhm. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. A great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. I suspect you are the one who has been interfering with a rather personal matter. The Demiguise statues and the moons contained therein were placed as they were for good reason. You should not meddle in the personal of others. No. Jújúj. The sky is the limit. Speak to the portrait professor Neil Fitzgerald, the map of chamber. Majd mindjárt picit türelmet ezzel a map of chamberrel. Csak előtte megnézzük még itt milyen küldik vannak, mert van egy purchase a broom upgrade of Albi Weeks. Jó, hát akkor az lesz. A Hogsmeade-ben. És akkor lehet, hogy jön a következő ilyen challenge. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Revelio. Hello again. Hello, Albi. Kell nekem egy broom upgrades, ami azt csinálja, hogy először eladok egy pár cuccost. Kicsit drágának tartom én azt a 4000-est. Egy upgrade, de hát nem is lesz rá annyi lovettinnyóm. Pont van. Kurva anyád. And this makes significant increase broom acceleration speed. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. Hope you're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think.
This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details. You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Reyes is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right, I think. I'm not worried, Mr. Weeks. Szarok én beléjük. Meg I rájuk hope is. you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. I Jó. look forward to our next meeting. Imelda Reyes. The sky is the limit. 5 kilométer? De csak. Wow, jó messze a picsába. Na, itt akartam már előbb is átmenni. Emlékszem, úgy csak nem találtam az átjárót, úgyhogy majd most meg lesz. Majd most valahogy megtaláljuk. Speak with Imelda Reyes, de arra kell ahhoz menni. Állítsuk már be akkor azt a küldit. Hát de az van. De nem itt kell átmenni, ugye? Vagy igen? Hát figyelj! Nem, mert ez a Mind's Eye. Nekem meg valahol erre kell átjönni. Úgyhogy... Itt valahol a völgyben lesz majd a huncutság, nem a hegytetőn. An intruder! Igen. Itt kéne valahol átjönnöm, ugye? Na, először is leszállunk itt. Az biztos. Ott egy geci troll. Fortify the troll, hogy rohadjál meg, nem szeressem az ilyeneket. Na, Loyal Stranger, akkor veled is kezdjünk egyet. Dobjad neki, dobjad neki. Ennyi volt a nagy ulti? Hát bazd meg. Hű! In your face, you asshole!
Nesze. Egy jó diffindó. Na gyere! Gyere, Thor! Ez az. Adjál nekem itt egy ládát. Úgy látom, még van itt boss. Vagy még izé. Megölni vajó. Megölni vajó. Igen, mert itt lesz még egy olyan, hogy ezt fölkapjuk, és gyorsan ezt a kettőt még lekapjuk, innen a térképről, bum, így né. Főzed azt a kaját, de főzed, de kurva gyorsan. Erre. Itt kell átjönni. Itt van a helmszurdok. Mória bányái. Minden is van itt, hallott. Hát tiszta gyűrűk, ura. Jó. Mondom, ez egy bánya. Nézd meg. Csak ezek goblinok, nem orkok. Akiket szét kell itten cseszni. Na. Próbálj már megviselkedni te is itt. Így. Így gondoltam én is. Jó. This could prove dangerous if I'm not careful. Engedj be! Nem tudom, mit tud az a láda, de nekem kell. Mász. Gyerünk, Spotter! Kemény gyerek vagy te. Fő tudsz mászni egy ilyenen. Blüm! Köszi. Undefined. Unidentified hand item. Majdnem egy UFO. Hova tovább? Arra föl. Still a loyal strangers go. Enjoy suffering, do you? You won't be able to stop Ranrock's loyalists. That's Na, itt is van valami izé, genci-benci. In your face. Ha ide bejövünk, találunk itt valamit? Azokon a kis cicsőkön kívül? Semmike? Mászik le a fene! Majd egyszer talán valamikor, amikor visszajövünk, ha helyre jövünk. Na. E-mail a Reyes-t keresem. Itt a waypoint. Coasting along. Jó, itt már megint valami újabb. Bázisféle van. Jó. No, bázis. Térképrész. Azt mondja. Püff! Figyeld, anyukám! 1 2
3. Hát a 4. Így. Revelio. A castle. Must have been quite stately in its time. Hát haver, ha már megláttam a jelzést. An astronomy table. Should prove useful once the sun's down. Akkor várunk estig. Knowing a meat, he's likely studied here. Aztán megyünk Reyeshez tovább. Jaj, ezt nagyon kell forgatni. Mert annak ott lesznek a végei. Ezek. Nem. Elnéztem? Nem néztem el. Csak jobban rá kell majd menni. A faszt. Na, így lesz a speckó. Hidra. Jó, azért még menni kellett kifele szépen zoomolási ügyileg. Revelio. This looks intriguing. Majd ott lesz egy mellékküldetés is. Eltelébb azt kéne fölvenni. These rocks have seen better days. És jó messzire is jöttünk. Itt le kéne menni. Mert... Revelio. Revelio. Még lefele? Nem tudom, merre van az a még lefele. Szarok bele! Megnézzük, mit mutat ha kijelölöm. Akkor mit fog mutatni a térkép? Mert erre rászállunk akkor. Cursed Tomb Treasures. Ide leszállunk. Akkor lábon csak mutatja. Your blood's on Ranrock's hands. Open a locker chest under the old mayor in the Manor Glen.
Itt kell bejönni valamerre. Itt a lejárat. Na. Hát akkor investigate. Na, aztán oda, hogy mászok fel. Ugye? Mondjuk így. Szerintem kicsit csaltam. De hát mire van a seprű, ha nem erre? Mutassad nekem itt a ládát. Ennyi. Ha nem, ha már van lehetőség, akkor betyárkodjunk. Ó! Ott lesz a kövi. Hát nem fogok én ezzel pöcsörészni. Lehet, hogy kellett volna. Ide leszállunk? Hát le? De előtte láda? Az a jó, hogy itt bejöttünk, de nem erre kell gyűnni szerintem. Go! Fuck! Na, repüljél fölfele. Vissza. Hoppá, plafon. Gerenda. Fölfele még? Úgy, oda leszállsz. Ide. Jó. Nyíljál ki nekem. Na, hova köpött? És akkor feljutottunk, bazd meg a toronyba. Csak hogy én kurvára nem a toronyba akartam feljönni. Aj, Máté. Hát mi van itt? Komolyan mondom. Mik vannak itt? Akkor itt kimászunk. Mit szólsz? Ups! Hupsi-dupsi. Ez rossz választás volt az ugrás, de hát először a gerenda megfogott. Basszus kulcs. Arról volt szó. Aztán azt hittem arra puffanunk, de... Restart from last checkpoint. Na. Így. Sokat nem kellett menni. Oké. Na. Megpróbálunk akkor kirepkedni? Jó. De... És most ide visszajövünk. Mert szerintem itt a lejárat. Jó van. Picit kalandoztunk csak el, de level 3-as lop. Haha! Még hogy azt hiszed, hogy nem? De már tudom az alhomórát. Jó, arra menjünk. Vagy nem, másfele. No. Bármi is volt ez a hang, hát fuck you. Na, váltsunk itt a tűzibüzire. Te mit tudsz? Robbanni. De azt nagyon. Defeat him fail. Így. Ezt nagyon tudják. Maradjon is így. Hát, ez jó. Testvérem. Csak hogy lássad, mivel van itten dolgod. Püff. Ennyi, elröcsön. Na hány? Még vagy 3 van mögöttem, ugye? Lord of the Manor, na.
Egyre jobb. Te mit tudsz? Így, gondoltam én is. Van itt még láda? Azt pocket. Pocket. Jó. Na, így, hogy... Egyet tudtál nevetni, hülye. Level 1-es unlock. Ez is megvan. Szuper! Na mi ez a... Oh, valami. Oh, fuck. Kincses térkép. Majd később egy kicsit. Jó. Nem megyünk ehhez tovább, ide. Ez... Sky is the limit. Mo, mennyi küldit kaptam, bazd meg megint. Na, püff! Speak with Imelda Reyes. Most már tényleg vele beszélgetünk. Nem mással. Hol van? Ott van. Mi merre? Hány méter? Milyen állatok vannak itt? Azon már van. Hagyom őket, hagy pihenjenek itten. Ő mi? Szevasztok, ti is maradtok? Ti? Ti is. Ott látom is. A következő csillagasztalt. Csillagasztal, ez lesz a neve. Kész. Utána itt megyek harcolgatni, itt ezt lepucoljuk. Na mutassad nekem a képet. Nagyon nekem úgy tűnik, de lehet, hogy kurvára nem. Hát kurvára nem. Sagittarius. Jó. Na jövök ide, bástya, mutassad magad, mi itt a téma? Bum! Ó, csirke! Bombarda! Van benned erő, öcsém, mit te mondjak? Oda húzzunk. Gyere csak. Igen. Na, következő. Next. Patient. Hum. Nekem ő kell. Dur. Így né. Így né. Hol vagy? Gyere már ide. Gyere, erre. Na végre. Jó, van még. Van még bizony. Így.
De amint látom, itt van rögtön egy küldetés. Hol van a küldetés? Zoomoljunk ide? Nem baszol ki velem? Na, find the item. Valahol ott lefele van. Ott. Meg még mindig hörög valami dög, bazd meg. Henrietta's Hideaway. Milyen kis kósza huncutságokat találok én itt, meg egyébként menet közben. Na, azzal kockával sose tudtam, mit kell csinálni, bazd meg. Nem? Jó. Adjad ide nekem. Wingardium Leviosa. Rátetszük erre? Na, gyere már ide. De piros, nem a pirosra kell tenni? Egy. Jó, rája van téve, két kőre. Csinálunk egy ilyet. Erre megharapozunk egy ilyet. This can't be it. All the way through. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. Igen. Wingardium Leviosa. Sose tudom, mit kell ezzel csinálni, bazd meg. És csinálok egy olyat, hogy kicserélem a kettőt huncutul. Egy. Pont az történik. Gyere picit arrébb. Köszi. Mert akkor ezt rákúrjuk innen. Az megvan.
Leviosa. Descendo. Revelio. Hát ez az a küldő, amit én most itt abba hagyok. Mert faszom se tudja, mit kell azokkal a kövekkel csinálni. Rajta van mind a kettő a színe, valami biztos, valami kurva. Még egyet kipróbálok. Ez se siker. Te kellett fagyasztanom, bazd meg a követ? Hát tökön szúrom magam, de tényleg. Na. Thor az én haverom, nincs mese. Hű! Dobjad neki, bástya! Na. Hát itt idegesedek, ittem fel. Itt jöttem le. Ez mit tud? Ez mögül, hátulról van bezárva. Jó. Megyünk tovább erre. I better watch my step in here. Revelio. Tényleg befalasztam magam? Bazd meg. Eszem néha, mint a tenger, de tényleg. Incendio. Na, ezt hogy sikerült megoldani? Hát begyújtom ezt itt. Vagy nem. Ne basszál már fel. És ha így rá irányítom. Valahol fú a szél. Hova szopadtál meg? Illetve a saját magamat. Bazd meg! Ezt fújjasd el onnan? Hát beszarok.
Hova jöttem be, bazd meg? Mit csináltam? Kurvára nem volt... Nem volt vicces. Titkos fal. Jó. Megvan a trükk. De még erre is rájöttem, bazd meg, mit bénáztam itt egy sort. Na. Köszönöm. Na. Kell a... Hát ez nagyon jó ötlet volt visszakerülni ide. Mennyi? Erre nem tudok kijönni. Hát megint megszapattam magam. Ha láthatatlanba megyek. Nem ér az lófasz se. Gyere. Kell lesz. Ismét kell lesz. Bár lehet, hogy itt nem kellett volna. Mindegy, azért kihozzuk, és ide lerakjuk. Na, bénázás level sok. Jó. Köszi. Neked mi van itt? És nem mit dobták ki? Majd benézünk oda, mert az egy ilyen panel, amire ráállunk és beforgat. Ez megint ilyen beforgat. Jó. Az végül is triggerelte a dolgot. Ráfordulok. Mutasd, mi van oda át. Loot-é jöttem, legyen is loot. Vigen vetbósa. Azért megérte beforogni. Hát bástya. Jó. More rush ones. Azt inkább kinyúljuk úgy, gyere, bum! Dobd rá a gecibe, úgy van. Hű! Adta vázát a fejébe.
Na, azzal se játszunk Rangerrel. Durd neki! Tyuk! Tik! Ófanyukám, fagyasztalak is, meg oda is baszok egy bombárdát. Mégse. Na neki. Tűz, jég, víz, föld, minden is hallod. Hát elsője nem volt itt egyiknek se. Nem tudom mi az a golyó. Oda kell majd őket lehozni. Ja, egyszerű. Na széjjel nézzünk akkor. Mert itt megint jön egy kis fejtörő. Nincsen rejtett fal? Nincs. Akkor nekem kell egy olyan. Oda. Te melyik vagy? A kék. Kéket oda tesszük a túloldalira. Itt a kék. Na. Még egy kicsit mehetünk volna még, na. Igen, ő azt tudja, hogy... Jó. És hol lesz... Hol lesz a spanod? A tűz. Rálok, azt berobbantom. Kétlem. Hanem átjövök érte. Át a falom. Kéretik kiengedni. Nem engedik ki. What's this? Some sort of treasure map. Azt már pedig ki kéne vinnem, szerintem. Hozzad nekem ide közelbe? Bástya. Valahol csak kienged. Én is így gondoltam. Na még egyet. Jó, ő megvan. Kapu. Use the musical map to find the treasure. Hát menj a picsába már ilyen küldetésekkel, tényleg. Valahol már meg kellene találnom ezeket a harangokat. Mindegy, majd innen folytatjuk ezt a küldit akkor. Kifordulunk. Feljöttünk valamerre. Ahol kezdtük. Ott a kijárat. Manor Cape. Jó, ez megvan. Viszket a fülem cimpája. És akkor... Elnyenó, kedves Joy. Elkezdem itt a kis küldiket, azt mindegyik olyan küldi, bazd meg, hogy valamikor majd rájövök a végére. Se baj. Solve the bell. Nem az kell nekem, hanem... Sky is the limit. Mert ez ilyen röppentyű-hörkentyű lesz. There's not enough space to call your mount. Na, most már enough. Ez nincs ilyen harang, ugye? Hát hogy lenne? Hogy lenne ilyen közel pont itt a harang? Rögtön. Most már tényleg Reyes-szel jövök, most már csak aztán csinálom meg azt az asztalkát. Na szevasz, Reyes! Mutassad nekem azt a jó küldi, de hogy a faszomba jössz el ilyen messzire, bazd meg Roxfordtól? Erről beszélek. Evidently too far for most of our classmates. Pathetic.
They should be begging me to keep these trials alive, not running scared. I'm surprised our new 5th year showed up. I suppose I appreciate the effort. That's actually... thank you. I know I can be impatient, but I get frustrated by those who don't take things as seriously as I do. And in my experience, that's everyone. Anyway, don't let it go to your head. Right then, enough chatter. I'm confident I've posted a time you won't be able to beat. We'll soon see how we're fair, won't we? Kösz. I'm ready. Get ready to lose, Hufflepuff. Mennyi 242 és 30 ring van, bazd meg, hát nem áll. This is going well. Jaj, neki ne hagyd! Az nagy bünti, ha kihagyod. Tesó. Nem szabad ilyeneket csinálni. Excellent. 2 percen maradt. És ez meg még a felénél se járok. De a harmadánál se. Dur bele! Ah! Mennyire járunk? Hát most lesz most a fele. És még van egy 20. Kurva nagy. Kurva jó. Tempójuk halálos. Közöttük az autópálya. Milyen drift volt ez? Ott utolért a kis genci. Na lássuk, még 9 mező és már nem 1 perc. Picit sok lesz még az idő. Meg a kapu is. De hogy megyek a híd alá? Így. Ebből, na még 6 darab. És még fél perc. Öcsém. Uff. De hozzáértem, ugye? Beszámolta. Még 2 és 12 másodperc. Hát még meg lehet. Két másodperc és egy már... Úristen! Szoros volt, nem azt mondom. 1 másodperc híja. Hú, rejeszesz. Izgi volt a végére. Don't get too comfortable. I'll be on your heels in no time. My family's not going to believe the news when I tell them. They're almost as competitive as I am. Almost. It's been fun competing against your records, Imelda. It has been fun. Glad you're here. 5th year. Not bad. For a Hufflepuff. You take care of yourself. I should let Mr. Weeks know that this was his best upgrade yet. Na. Csak elkapok ebből már 1-et, 2-t. Settle yourself. Mert a hím nőstény, megyünk is tovább. Úgy. Ahogy azt kell.
Na nézzük a questben mi van. Speak with Nettie outside Hogsmeade. Meet Poppy Forbidden Forest. Return to Albi Weeks. Az lesz. Akkor maradunk is ennél a küldinél. Tulajdonképpen nézzünk széjjel, hogy legalább ezt be kéne gyűjteni. Ja, bocs, hogy ilyen közel hajoltam. Szóval csak azt be kéne gyűjteni, mert hogyha erre kell jönni majd esetleg teleportáció, ne, meg ilyesmi, akkor... Hát igen, hogyha erre kéne jönni, akkor legyen teleport. Ott a harang! Bazd meg, hát ide kellett jönnöm. De gáz, na, dud. Na, kicsit erősek, hát nem tagadom. De ha odafigyelek okosba, mind fogom győzni. Egy mínusz, jöhet a következő. Jó. Pofán lettél csapatva. Na. Így né. Bombarda. Ja. Izét neki. Püff. Anyád. Nyakát kitörtem, hallod? Hallottam, hogy recsen. Jó. Aztán csak az izét ne felejtsem el, a Blue Flint Location Guncard Castle. Jó. Mi világított kéken? Igazából már mindegy is. Még látunk egyet valahol, ott van. Ráküldtem az összes terébe kurtat, és... Revelio, láda oda benn. Láda kint, láda bent. Láda lent, láda fent. Várjál, mert itt ott egy láda, de ez kívülbelül, belül. Jó. Itt vannak a ládák, harangok. Perhaps the map contains clues about the order I'm supposed to ring the bells in.
Én is így gondoltam, Harry. Vagy kiva faszommal vagyok már, mit tudom, Matthew Potter. Inventory. Hát ne hülyülj már be, bástya. Hát itt vagyok a finishbe. Na, már itt vagyok a megoldásnál. Jó. Nehéz, hosszú lesz ezt megfejteni, úgy érzem. Hát nekem ez kurvára nem mond itt semmit, na várjál. Jobb egy. Na várjál. Bocsi srácok, lopni fogok a telefonról egy kis úgymond segítséget abból a szempontból, hogy lefotózom itt a cuccost, hogy itt legyen az arcom előtt. És akkor az alapján megpróbálok belőni, hogy ki mint merre hány méter. Azt mondja. Legyen az. Utána ott fenn a harmadik. Utána fölötte kettővel. Igen. Utána alatta ez. Nem tudom, melyik az üres. Hármas. Ugye? Utána legfeljebb. Lehet, hogy elütöttem egyel. Az és az. Perhaps the map contains clues about the order I'm supposed to ring the bells in. De tetszett a hang, nagyon jó volt. Na, akkor amit eltaláltam, ő. Utána... a harmadik bal oldalon. Tük. Utána kell a negyedik bal oldalon. Majd kell a harmadik jobb oldalon. Utána kell a harmadik jobb bal oldalon. Igen, az ha megvan, akkor kell a legfelső bal oldalon az ötödik. Igen. Utána ez. És kettővel alatta, vagyis ez, egyen alatta. That did it. Kurva nagy! Hát, ez kurva jó volt. And look, treasure. Ez kurva jó küldi volt, na. Ki is törjük innen a képet, töröljük a képet. Meg volt a cheat. Nem cheat, de mindegy. Na, szupi! Megoldva. Na még egyszer, fejből? Menni fog? Nem hiszem. Nem. Eddig ment a 3-ig. Jó.
The newest shop in Hogsmeade. Azt lehet, hogy majd benézek. Ha már úgyis az enyém, hogy van-e valami profit, vagy mi a fasz lényege van annak. De ugye az előző végigjátszás, előző részben volt ez a PS exkluzív küldetés. Megint itt a tél. Már volt tél egyszer, nem? Nem tudom. Ez a PS exkluzív küldetés. És akkor annak volt a... Gondolom ajándéka az a boltocska. Csak hogy mi értelme van azon kívül. Hello again! Kész vagyok. Hello again, Mr. Weeks. I set a new record at the South Course. Fantastic! Your broom performed well then? The best upgrade yet. It flew beautifully, incredibly nimble. But with the speeds it now reaches, I can feel the wind catching beneath the seat a bit, preventing it from reaching its full potential. Of course! Should have anticipated that. Exactly the kind of report I've come to expect from you. At last, I think I know what needs to be done for my final upgrade. I shall look forward to speaking again. I'll be sure to send you an hour when I'm finished. Thank you again for your help. Couldn't have done this without Én köszönöm. No. Good for Mr. Weeks. Mr. Weeks and I... Mutassad nekem ezt a... Ejnye. Na. Ennyi már. Az kő nekem. Az a speckó. Those statues took time and effort. It is wonderful to see you back here. Azért vicces az, hogy ha enyém a bolt, akkor most meglopom magam? Na mindegy, na nézzük. Szia, Penny! Oh, perhaps today you have something you'd like Penny to sell for you? Ezeket eladom, amik itt nem kellenek. Én legalább a boltnak csinálunk hasznot. De úgy látom, ez igazából ennyi, hogy itt mindent el tudok adni. Venni nem tudok, de eladni igen. Mondjuk az is értelmes. Egy újabb hely, ahol eladok minden cuccot, mert abból nem volt sok a játékban. Penny wishes you safe and wondrous travels. Köszi, Penny. Te Zuki vagy. Na. Állítsunk már át egy ilyenre, nehogy itt véletlenül ellövöldözzem az állatokat. Quest. Challenges-be van, amiket már megoldottam, úgyhogy be tudom használni, be. 70-et meg kell, és még ott a 100-as pörög. Itt az Infamous-öknél az utolsó a 12-es. Jó. Zsír. Talentpontok. Na, spellekben mi van? Descendo, damaging shockwave around your target. Nem kölő. Dark Arts. Azon már mindig is tetszik. Ez mit tud? Kór. Ezt megtanítom vele szerintem, hogy a... igen. Az lesz majd a következő, ezt ne felejtsük el. Jó. Quest. Azt mondja. Legyen ez a küldés, nézzük hova kell menni. Ide.
Konkrétan ide. Itt állok mellette. Pardon me, sir, but about those curious demiguise statues I've seen. What? Who are you? Why do you ask? I find them. They're causing Mr. Moon terrible distress. Ha! Good. That was the idea. So you did create them? Yes, I did. It was a ploy to give that pathetic oaf Moon a taste of the grief he caused me years ago. You are the one who's been pilfering them. I am, at the request of Mr. Moon. I received your owl on your stationery. Ah, well, fitting Moon would enlist a student. Too cowardly to do it himself. Huh. Hasn't changed a bit. Even when we were at school, he was a cowardly bully. Gave me a horrible nickname, which I shan't repeat. I was thrilled when we left school and he seemed gone for good. Then I started seeing him around Hogsmeade. It was too much. Even if I do take satisfaction in that his life's destiny was to be a lowly caretaker. Mr. Moon does a good deal for the school, and he's taught me a lot. He's terrified of those statues. I know. You should have seen his face when that boggart appeared. Oh, priceless. That's when I knew what I needed to do. I simply didn't want to encounter him anymore. So, I shrewdly put a boggart in his path to learn his greatest fear. I then created the demiguise statues to keep him in his place, so to speak. The Moons were an inspired play on his name. It worked brilliantly. Until you started clearing them out. The statues are a form of bullying. You're no better than him. Perhaps it's time you both moved on. Fair point, I suppose. If they've terrified him, as you say, he may have learned his lesson. Hogsmeade's gone to the dung bogs. Someone has to say it. Ja. Na most beszélünk akkor Moonnal, hogy megvan, hogy ki okozta ezt, kitette oda ezeket a szarokat, és... Bocsi. Faculty Tower. Faculty Tower. Mr. Moon, I've learned who's behind the demiguise statues. It was a classmate of yours that you bullied, Piers Pemberton. Oh, I might have known. Pigtails Piers. I don't think he likes being called that. Of course he does. Oh, we had such flowing locks, and we used to laugh about them. I laughed the hardest of all. Clever, clever man. I'd no idea he was so devious. I must go and congratulate him. Whatever statues remain seem less terrifying now that I know they were put out by old pigtails. Continue collecting them if you like. As for me, I'm gonna go and pay a visit to my old friend. Revelio. Megoldódott ez is. Oda hogy jutok fel? Azt nem tudom, bazd meg. Oda. Mert repülni nem enged. Ebből az irányból, amerről bármikor jöhettem volna már. Hányszor, bazd meg? De hányszor? Hányszor jöttem be ezen a kurva ajtón? És basztam egyszer is feljönni ezen a lépcsőn. Ó, para!
Imádom, amikor 10-szer rányomom és vízhangzik az egész. Jó. Hogy akárhányszor rányomok ki, annyiszor kezdi el az animációt. Na, újabb fejtörő következik. Azt mondja, reveal. 1-es, a 13-nak kell kijönni, 5 meg. Hol van a pók? Hát nem látom, Istenemre, olyan fos a fénye. Így. Ott a pók, akkor 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 meg 5 az 13, akkor a nullának kell lenni, ami az első, ez a lajhárgeci. Ez. Jó. 14. 3 meg 0, 1, 2, az 5, akkor 9. A 9. pedig ez a polip. Ez. Na lássuk, jól számoltam-e. Jól. Oké. Revelio. Feljöttünk, itt vagyunk. Adjál nekem egy chestet. Meg még egy chestet. Akkor itt végeztünk is ezzel. Jó. De ha már voltam olyan okos, hogy végre feljöttem ide. Mi a fasz van errefele? Mert ott van még egy lock. Alohomóra 2. Vagy 3. Már nem is tudom. Igen. Jó nagy láda, ebbe is biztos valami azonosítatlan tárgy van. Bőzonyám! Azt szeressük azokat. Jó. Itt bejövök. Mutasson, mi van itt? Motika! Az láthatatlanul megtámadós. Talk to Pippin about the below. Jó. És még mindig van fölfele láda, azt jelzi a térkép. Itt jöttem be? Igen. Még mindig van fölfelé. Na, de arra rájövök, hogy oda hogy fogok tudni bemenni. Az is valami trükki New York. Igen. Erre bejövök, itt mi van? Wow. Semmi. Itt már voltam. Jó. Még mindig fölfele. És ez meg hát leszédülök. Igen, köszi. Collect guide. Jó. Na. Level 2-es Alohomóra. No kedves. Mert itt már voltam ugye ebben a helységben, itt a gyengélkedőn, az EU központban, de nem volt még meg hozzá az Alohomórám. De most már megvan, úgyhogy kifosztom az egészbe a geci gyengélkedőt. Levél. Levelet kaptam live. Igen. Szupi. Jó. És akkor most jön az, hogy ha lemegyek, erre már nem látok semmit, akkor azt ott hogy a picsába érem el? Mert itt már nagyon lejövök. Meg itt nincs is följáró szerintem itt ezen belül. Nem.
Mert itt ezzel egy szinten van a láda. Lubick. Fürcsi. Maszki? Igen. Jó. Fölfele? Erre már voltunk, és úgy emlékeztem, mintha itt lett volna, amit nem tudtam kinyitni, nem? Ilyen alohomórás biznickája. Off on another adventure, are we? Revelio. Van, ami nekem úgy rémlik. Hát, hogy tévedek. De mintha ott lenne lent valami nagy baszós. Azaz. Akkor itt körbe lemegyünk. Nem. Menjél, bástya, fuss, mert itt Roxfordban nem lehet repkedni, pedig az lenne jó, seprű, azt legyanáznék. Arra le. Nagyon jó, kicsit megszédülünk. Még egy szédülés. Harmadik kanyar. Negyedik kanyar. Revelio. Már lejjebb jöttünk. Mindjárt meg lesz a lejárat teljesen. Mindjárt itt vagyunk a szintjén. Itt is vagyunk, ha beenged. Nagyon jó. Au. Nem enged be? Hát nem enged be. Buzi ez. Mondtam én. Jó. Mi van, hogyha így? De nincsen szeme, nem láttam. Akkor lemegyünk a legaljára. Ez is valami föladvány. Igen. Ezt ha megütöm, itt. Ez mit tud? Igen, ez volt az, de ez ilyen bosszangyó feladvány volt. Amire nem tudtam rájönni. Úgyhogy! Controller. Javítási. Nézzünk valami új küldit. Jó. Hát nem jó. No. ...32-esek vagyunk. És mennyi lehet a max szint egyébként? 40? 50? Már biztos, hogy nem 100. No. Speak with Nettie outside Hogsmeade. Ez lesz a következő küldetésünk. World map. Azért nagyon outside. Hát annyira outside, hogy ide fogunk jönni. Ez van a legközelebbi teleport, tehát ez... Ja, mert hogy Hogsmeade-en kívül, nem a Roxfordon kívül. Ó, Anjanté! No, és itt csináljunk egy olyat, hogy... shopping túra, de nem nála. Nekem a izé kéne. Szerintem itt, aki itt van az elején, ugye? Hogy neki mik vannak? Potting table, potting table.
Hát nekem ezt meg kell néznem, ezt az Asylum maszkot. Hát ez... Wear. Az úgyse látszik, mondjuk. Unequip. Az a haj, az a kis fürtös. Hadd állítsam már be azt, mert megvan az új skin. Na, ez a acélbaszó Hannibal Lecter téma. Szétgyilkol. Szanaszét, ez lesz az új skinje. Ami úgyse fog látszódni, mert föl fogom venni ezt. És ennek lesz egy skinje, ami ha hiszitek, ha nem, piff. Így. Ezért csak mi fogjuk tudni, akik most nézik ezt a videót, hogy mi van a madárijesztős maszk alatt. No. 5 perc pihi, és innen folytatom. Oké? Okay? Egy kicsi szünet. Na, itt is vagyok, folytathatjuk akkor. Dumcsizzunk akkor Nettivel. Itt megvárjuk. Amíg világos van, mert mindenki alszik a Roxfordba, csak én nem.
wanted, and he confessed straight away, the old rascal. We've agreed to let bygones be bygones. Don't forget to say hello the next time you're in the Three Broomsticks. Na, azt majd utána benézzünk. Back there again. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. I'll speak with Mr. Brickle's Very well. friend. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Jó. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. 3 emberkével kell beszélnem. De nagy genyó leszek, mert miközben beszélgetek velük, ott lesz a Broomsticks, és oda be fogok menni megnézni ezt hogy még látogassak el oda, hogyha. Ugye? Revelio. Pont ide vezet az utam. Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco, what have I done? Daisy. Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against them. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Jó, ez is Some megvan. evidence worth hanging on to. Thank Revelio. I hope it's not too late. Now, to find Mr. Bickles Jó of van, two lemegyek. friends. Jó. Következő, hát benéztem a Broomsticksbe, nem láttam őket, lehet, hogy följebb volt, de azt már nem hiszem. So Dibble works at Mindegy, Gladrance. leszarom. I should check there. Please tell me. Nem láttam nagy küldetést, vagy beszélgetős ablakot ott. It's about Theophilus Harlow. I've Meg nothing to say küldetést se. about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill.
Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Jó, ő is megvan. Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Rebellion. Arrest them. Jó. Ennyi. Ki vagy nyitva? Erről van itt nagy baszó. És Albus Filbert. Where are you, dear Albus Filbert? Jó messze vagy? Albus Filbert. Dun, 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 dun. Hát ez egy egész bezárt ajtó mögötte. No. Hello there, mindjárt, csak először ezt kinyitjuk. Mindjárt visszajövök, Filbert. Csak már benézek, mi van itt a kéróba. Itt van egy chest. Lehet, hogy ennyi volt, de megnézzük, mi van fent. Mert van még 2 láda. Jó. Ennyi volt ez a házikó. Megyünk is lefele. Ott ki. És akkor valahol itt a ház háta mögött volt még egy. Ez ilyen szemnek áll. Vagy szemesnek áll a világ, na. Így. Így gondoltam én is. Na, Albus. Hello there. Hello. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Oh, tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. Szemerkér az eső a se ruhájára rácseppen. Vagy a hav. Csak a ruháján láttam a fehér pöttyöket megjelenni. Meg eltűnni szépen. Vagy fröcsög a nyála. Meg a hátára is. I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help.
Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. What? Jövök, Nettie? Nem erre jövök. Return to the meeting spot to update Nettie. Here I come. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Most elment oda a Hog's Headbe. Az baj. Az nem kislánynak való vidék. Úgy érzem, ott lesz valami csitti-csapti. Egy kis dirdur. Natty must be around here somewhere. Revelio. Ott a botja. Natty's wand. She can cast the house. Jaj. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Lumos. Revelio. Hát mondtam én, hogy itt lesz egy kis csicsadirdur. De várjon már meg a menet. Álljunk meg. Küldibe vagyok, azt nem tudok akkor izélni. Nem. De jegyezzük meg, hogy itt van bent egy, de mondjuk nem tudom, most már csak az, hogy meglegyen az összes igazából, annyi a Demi Moonnak a gyűjtése. Nosy little students get what's coming to them. Innen kivitték. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. The footprints led to this room. A hidden door. Jó, a hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Jó van. Meg lesz Nettie, kiszabadítjuk, meg le is várunk itt. Le is verünk itt mindenkit. Na. Van pár enemy. Ahogy látom. Origin my painkiller. Bum neki a váza. Igen, can stupefy. Ja, nem ezt akartam. Melyik a stupefy? Hát csináljuk már meg azt a küldit, ha rájövök, hogy melyik... De szerintem... nincsen stupefy küldim. Vagy kipróbáltam már az összeset. Expelliarmus, Arresto, Glacius, Levioso, Transformation, Flipendo,
descendo, depulso, accio, configo, defindo, mindegyik óra végződik, bombarda, pláne. Lumus, reparo. Hát mondom én, de nekem nem lesz. Talentekbe bemegyünk, hogy a stupefy, vagy itt vannak ilyenek, amire azt írja. Enemy struck in transformation spell. Striking Glacier's best. Igen. Descendo. Dark Arts-ban vannak ilyen stupefy-ok. Az utolsó, pont az utolsó ez volt, hogy ez mit tud? Ez. Akkor jó kell időzíteni. Na még egyet hagyunk, hogy belém üssön. Dur bele az arcodba! Dur bele! Adja nekem ládát! Ez mit tud? Jó. Akkor ide följövünk, ha ez ide vezet hozzájuk, mert itt akkor lecsapdosunk. Így. Jó. Az csak optional, hogy Abagus Filber's Book of Poems és szerelmi levelét meg kell találnom. Ez csak ilyen... Jó, de előtte... Nekem még vannak itten feladataim. The book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Innen jöttem, ugye? Igen. Igen. Oda fölfutok. Belenézek ebbe a ládába. Meg ebbe a ládába. Jó, megvan mind a kettő. Oké. És akkor most jövök ide. Ó! Futi közben milyen hú volt, hallod?
Itt van Nettie. Legalábbis itt kéne lenni, azt jelzi, hogy ebbe a szobába, de ebbe a szobába... Egy-két ember... Ott is vannak egy páran idebent, hallod? Speak with Isco, Rabe. Isco, hát arról volt, hogy Isco meghalt. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. Vagy nem, én értettem félre akkor. How is she? Worried about you. You're alright? I am alright. Nekem totál úgy esett le, hogy ő meghalt, de akkor bocsánat. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Jó. Megkeresem először a pálcádat, tesó. Level 1-es unlock. Level 1. Tesó. Hát sértés. Így van. Itt van. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Jó. Csak én ezt begyújtom, hogy legyen egy kis tűz. Jó. Ez itt a Mester 3-as. Sláger Tibi, ott. Ott van Bunyós Pityu. És akkor én maradok a Fási Ádám. Legyen úgy. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Find the way out of the Schwinders hideout. Azért csak lesz még valami harcika, nem? Csitti-csatti pif-puf. No. Egyenesen visszafele. Revelio. Lumos. Lumos. No. Akkor fussunk ide fölfele. Így. Ugye itt jöttem be. Szóval ennyi volt a küldetés, hogy menjünk ki. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once. Officer Singer. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Bye, Van Officer. Told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashbinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. De nem csináltok semmit. Yes, officer. Inkább nem azt mondom. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Amint gondoltam volna. Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. We shall speak soon. Ez a küldés megvan. Jó. Piff. Joystick javítási. Aztán nézzük a következő küldit.
Quests. Jó, surprise meeting. Legyen ez. A Forbidden Forest. Harangoznak, akkor dél van. Jó. Itt vagyok. I can do this. They will want to help. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Centaurs are known for being wise. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. Never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure it'll all be fun. Valami... Na, megjöttek a kentaurok. Igen. What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah! I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never! We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Oops. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our Alec. way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you Kentaurok között is voltak magyarok. their kind continues to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. Hát elvileg ugye? They will leave here unharmed. Bocsánat, a lóháton való visszafele nyilazás. Azt elirigyelték a kentaurok a magyaroktól. Hiszen ők maguk már lovak. Félig. Így nem kellett, hogy legyen egy lovas is. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find them? I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. I'll let you know what I find.
Here's one of those tables Professor Shaw mentioned. Így. Mutassad nekem. Draco. Revelio. Ja. Olyanunk már van. Akkor quest. Csak előtte Principű. De most lehetne azt csinálni akkor. All postot megnézzük, hogy mit írnak benne. Kitől kaptam levelet live? Igen. Otto. Milyen forradalom? Bismillah. Jó, oké, Otto. Akkor küldetés. Van benne már? Ez még most így eltűnt. Jó. Speak the portrait. Jó. Akkor map. Elmegyek az én szobámba, a kis saját szobámba. A titkos szobába. Ismertetem a tárgyakat, amik nálam vannak. És a két állatkát, amit hoztam, azt megnézem, hogy van-e már belőle valahol. És ha igen, akkor lepakolom őket oda. Nézzük beasteket. Itt mik vannak, itt nincsenek. Jó. Hipogrif. És munkálfok. Jó. Akkor fel a lépcsőn. Majd mindjárt. Betesszük őket. Ja, reach the limit. Oké, kurva jó. Professor Howard will never believe this. Jó. Mert ide már nem tudom betenni a hipogrifet a többiekhez, ugye? Jó. Ezt el fogjuk engedni. Így. Inventory. Mink van? Nem kell. Faceware. Igen. Nope. Az majd jobb lehet a Dragon Eye, de azt még ugye nem tudom fölvenni. Az majd szint kell hozzá. Ez például jobb már. Ennyi na. Legalább ennyit engedjél már meg. Nya. És az outfitek között is. Jó. És akkor ez megkapja. Így, jó. Quest. És akkor a Map of Chamberhöz megyünk.
A harmadik portréval is kell beszélnünk. Welcome back. Csak akkor gondolom jön neki is a következője. Hello, Professor. Vagyis neki is a kihívása, vagy ez a feladat sora. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Oké. Nagyon jó hangzik. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Revelio. Speak with Professor Fig. Jó. Ez mit tud? Figgel beszéljünk. Megvárjuk, még ideér, megdumáljuk. You are the talk of the school since you saved Mr. Rabe and I from the Ashwinders. We have come so far. We should discuss the next steps in our plan to stop Harlow. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the Ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Durva cucc. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes.
As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the Ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Na. Hát ki nem találok a szobából se. Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather... You call that a shine on those boots? Do better. Azoknak a bizonyos boils. Gareth! Mr. Weasley, what are you doing here? Don't you have somewhere to be? Oh, Professor, yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Leosztottuk. Pickle there's one for my diary. Speak to Madame Kagawa. Jaj. Ott volt a lejárat. Na. Stand proud, purebloods. The future is yours. Headmaster, here. What could you want? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Le van osztva mindenki. Hallod? Le. Professor, a word? Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madame Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a
good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. What did we do to deserve him as a headmaster? I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. No, it's the headmaster and he's coming this way. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Something seems a little off with the headmaster. Chewing with your mouth open? Where are your manners? Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Mondja, Weasley. Professor Weasley, how delightful to see you. Sir? Az meg a háttérben verekednek a szobrok. I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. Hát ripityára verték egymást. Leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. Wait until Master sees what a wonderful job. Scrope. Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. Na, akkor a harmadikat. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me.
Oh, but Master knows that Scrope's French is Toujours most pour. pitiful. Oh, very well. Toujours pour. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Ahem. The polyjuice potion's wearing off. Let's get out of sight. Jönnek a büfik. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. What are you up to now? Jó, akkor begyűjtöm azt a mellékküldetést, ami... Nem csak ez volt, de... Begyűjtjük őket. Samantával dumcsizok egy sort. Csak ott volt még több küldés. Oh, it's you! Samantha, is everything all right? No, it's not. It's my brother William. The one I told you about after Charms class. He simply never listens. Oh, you won't believe it. Truly. But his feet were turned into purple beets. You can imagine his... I won't even go into the attention he was getting from our garden rabbits before he admitted him. I'm so sorry. That sounds... I'm glad you understand. Everyone else just laughs at me as if it's a joke. No Well, it is an unusual situation. How did your brother end up like this? It's entirely his own fault. I told him about some research I'd done recently on our ancestor Marmaduke Dale. In particular, my discovery that Marmaduke's tomb was cursed. My brother's always making fun of my discoveries. This time, he laughed in my face. Told me I'd misinterpreted my find. And to prove his point, nagyon sokat beszél Samantha. Tényleg nagyon sokat. His feet transfigured. How awful. I can see why you're upset. He definitely needs some help. Exactly. He may be a cape flapper, but he's still my brother. And no one deserves such a fate to last forever. Especially as the result of a single brainless mistake. Now I worry that if the curse isn't reversed, it could become permanent. Can't the curse be broken? Possibly. The curse stems from a crest that was stolen from Marmaduke. If the crest were returned to its rightful place upon his sarcophagus, like you battled trolls when they attacked Hogsmeade, escaped a dragon, and I could tell by your work. Returning a crest to a sarcophagus should be almost effortless for you. Na végre eljutottunk már, hogy mit szeretné Samantha. Oh, thank you. Többet beszélsz, mint bármelyik karakter összesen. Jó, meg visszahozzuk a szarkofágushoz. So it should be a fairly simple. You'll find it just east of the hamlet of Brockborough. Jó. Oké. Ez... Na. Mindig visszaugrálsz. Most nem olyan durván, de azért ugrálgatsz, kedves Joy. Még vannak itt küldik. Ha nem is itt, mert itt már megszereztük. De még itt is van egy küldetés. Go to Summoner. Oké, akkor ez kicsit később. To find the tomb near Brockborough and place Samantha's family crest on a sarcophagus there. Ez kell nekem. Track quest. Jó. Speak to Hufflepuff in the astronomy wing.
Puff le puff. Jó. Duncan owes his reputation to you. Okay. If he thinks he's getting away with this, he has another thing. Pardon me. Evangeline? No, it's not. Me a boy. I'm afraid I don't follow. Who's boy? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were... Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and Evie. It was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm Perhaps I could help put the... Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the... You're certainly of more help than Adelaide. Jó van, majd az is meg lesz. Azokat megnéztük, ugye ezt is. Így van. Akkor most megnézzük ezt a területet. Ott nincs küldetés. Ott van egy Speak with Nettie. Jó. Ott sincs küldi. Ott sincs küldi. Bármint olyan küldi, amit föl kéne venni. És akkor kijövünk ide. És akkor azt a harmadik küldit is fölvesszük. És ha ez ilyen, itt játszunk egy kört, akkor azt már meg is csináljuk. Mert úgy látom, hogy az lesz. Akkor ezt meg is csináljuk. Megpróbáljuk megnyerni. What are you doing here? I've become quite good at Summoner's Court, and I'm waiting for my next... I suppose so. I'm game. Well, let's see what you're made of. Na lássuk. Buzi vagy? That's the way to do it. That wasn't what I wanted to see. Fölcsattintja a 100-ra. That's the way to do it. That wasn't what I wanted to see. Ezt fölteszi megint a 100-ra. You didn't see that. Megpróbálom én föltenni a 100-ra. What a remarkable shot. Well, it appears I've been bested. Ott a 100. Föltettük az íre a pontot. Well done. You played a good game though, Grace. I did play rather well, didn't I? Only one student has ever beaten me. She's very good. But if you play the way you did against me, you might... Letettük az asztalra. Így. Inventory. Na, mik vannak itt? Van egy Poetry Books. Crest. Levélkék. Jó. No. Collections. Az most így oké. Van pár küldi. Nem tagadom. Grief of a Vengeance Netivel kell beszélni, utána a Music Roomba kell menni, és a Dale Family Tombba. Jó, map. Megnézzük, mert itt már elvileg itt már nem sok van. Vagy nincs több küldi. Itt se látok ilyen nagy felkiáltó jelezéseket. És hát mit ad Isten, így nagy zoommal hirtelen itt se nem se. Ott már látok is egyet. Itt. Miért a feladat? Retrieve a roll of parchment from the table in Polestar Castle. Mi a picsa? Jó van. No.
Akkor én avondó vagyok, hogy így hirtelen ebből így ennyit most. És akkor innen fogjuk legközelebb folytatni. Fölvesszük még azt a mellékküldit, ami ott lent volt, meg megcsináljuk a mellékküldéket, és akkor megyünk ott a főszálon is. Izgi lesz. Jézusom, már 27 órányi van beleölve. És még azért van benne idő bőven. Na jó van. Jók legyetek, szevasztok, innen folyt köv.